Tudod, hogy mit veszíthetünk? Tudom, hogy mit nyerhetünk, hogy a kisfiúk szabadon beszélhessen magyarul az anyanyelvén. Az osztrákok egyesével vadásszák majd le a barátaid. Ti sosem álmodtok. Emberek, hé! Pécsben tegnap kitört a forradalom. Szabadságot követelnek. Ha ez igaz, akkor mi mire várunk? A katonák rájuk lőttek. Petrovics, alias Petőfi. Rím faragó, bukott színész. Mi itt egy új világot akarunk! Igazi Magyarországot! Talán elég egy szikra, és itt is minden ágra loppan. Ki tart velem holnap? De mit fogunk csinálni? Hol van a pénz? A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Ha csak megmozdulnak, lövünk! Néhány tucat diák forradalmat játszik. Nem hagyom, hogy ezek a suhancok a feje tetejére állítsák a várost. Hallja őket! És ez még csak a kezdet!